Alapvetően azért hoztuk létre ezt a programot, hogy egészséges sportolókat és ezen keresztül pedig egészséges embereket is neveljünk, hiszen szerintünk nagyon fontos az, hogy már fiatal korban ki legyen korrigálva egy eltérés, amit a gyerekeknél most találtunk, és ezen keresztül pedig megelőzzünk mindenféle sérüléseket, illetve később fellépő fájdalmakat. A célja ezen az előbb elmondaton kívül még az, hogy a befolyó összegből fejlesszük az Egyesületünk eszközparkját, ami a gyerekek rehabilitációját, a sportolók rehabilitációját és a teljesítménynek a növelését segíti. Az előbb elmondottakon kívül még az a célunk ezzel a programmal, hogy a befizetett méltányos összegből az eszközparkunkat, amelyek a gyerekek rehabilitációját és sportteljesítményük fejlesztését szolgálják, fejleszteni tudjuk. Ezáltal tudtunk venni egy kompressziós csizmát, jéggépet, brészpodokat és egyéb reakcióidőt fejlesztő eszközöket. A program heti 5 napon működik, hétfőtől péntekig minden egyes nap, hétfőn 3-tól 8-ig, 2 péntekig pedig 4-től 8-ig vannak foglalkozások, 6 darab különböző programot indítottunk el. Van egy válaszcsoportunk, van egy tartásjavító, van egy lúttalpas csoportunk, van egy törzserősítő, egy nyújtáscsoport, és ezen kívül még az SMR hengernek a helyes használatát is megtanulhatják nálunk a gyerekek. Egy héten 105 játékost tudunk fogadni a különböző foglalkozásokon. A kezdetekkor októberben, amikor elindítottuk ezt a programot, akkor 80-90%-os kihasználtsággal működött. Azóta szerencsére azért, mert több gyereknek megoldottak a problémái, most már csak 50-60%-os kihasználtsággal működünk, azonban egy új kontrollfelmérést tartunk most így január-februárban, és ennek a kiértékelése után szeretnénk egy visszajelzést adni a szülőknek arról, hogy a gyerekeknek hogyan változtak az eredményei, van-e szükség esetleg újabb csoportba való részvételre, van-e szükség esetleg további részvételre egy-egy csoportban, és ezáltal beosztjuk további gyerekeket, és ugyanúgy jöhetnek a foglalkozásokra. Összesen körülbelül 250 gyerek fordult meg a programban október óta. Most a kontrollfelmérésekkel is az volt a célunk, hogy tovább is felmérjük a gyerekeknek a problémáikat, és esetleg ezeket korrigáljuk vagy helyrehozzuk. Ezáltal szeretnénk bővíteni az egész programunkkal, szeretnénk minél nagyobb kihasználtsággal működtetni, az eszközparkunkat bővíteni, és elmondható, hogy az akadémiákon kívül ez nálunk egy egyedülálló program, és szeretnénk a sportolókat a még egészségesebb irányba, még egészségesebb sportolás irányába terelni.